Tisztelt Hölgyeim és Uraim, ha szabad ilyen korszerűtlen megszólítással élnem. Az első mondatomat akkor el is hagyom, mert a kedves konferencia a lényeget elmondta. Akkor vágjunk bele. A földrajztudomány azt tanítja, hogy Magyarország, illetve tágabban a Kárpát-medence Európa szívében fekszik, amennyiben Európát a hagyományos módon az Atlanti-óceán és az Urál-hegység közé tesszük. Azt is szokták mondani, hogy Magyarország területe a népek országútja, a nagykeleti sztyeppe legnyugatibb nyúlványa, hiszen a középkor századaiban a keletről nyugatra igyekvő népek rendszerint ezen a tájon vonultak keresztül, vagy éppen itt állapodtak meg, és tűntek el a történelem süllyesztőjében. Itt egy-két dián ezeket a népeket mutatom be futólag: szkíták, szarmaták, hunok és egyebek. A magyar szintén keleti eredetű nép, amely a tudomány mai álláspontja szerint valamikor a Krisztus előtti első évezred első felében alakult ki, vagyis majd 3000 éves múltra tekinthet vissza. Ez a nép azóta többször váltott életformát. Vadászhalászból sztyeppei nagyállattartó lovasnomád, majd letelepült földműveli néppé vált. Ez a nép sokszor váltott lakhelyet. Egy Urálon túli lakhelyről indult, őshazából indult, majd a mai dél-orosz-ukrán sztyeppéken élt néhány évtizeden át, legalábbis a legújabb kutatások szerint nem túl hosszan, és onnan költözött mai hazájába a török a 9. század végén. E nép kultúrája számos külső hatást fogadott be. Finnugor népből szinte minden ízében, anyagi műveltségében, zenéjében, hitvilágában nomád török néppé vált. Így szerzett magának végleges hazát, ahol aztán, ahogy mindjárt látni fogjuk, teljesen európaivá alakult át. Ám összes metamorfózisa során és dacára a népet néppé tevő alapvető jellegzetességeiben páratlan kontinuitást mutathat fel. A 3000 év alatt képes volt megőrizni közös jelrendszerét, elsősorban a nyelvét, és a más népektől való megkülönböztetés, elhatárolódás képességét, amely saját tartós önelnevezésében nyilvánult meg. Először az utóbbiról egy szót. A vele érintkezésbe került népek, de olykor maguk a magyarok is, hívták a magyarokat szavárdnak, türknek, baskírnak, onogurnak, macsgarnak, szkítának, stb., de önmaguk számára mindig különálló entitás maradtak, amelynek saját neve a magyar, majd később a magyar volt. Az egykori sztyeppei népek közül ilyen teljesítményt nagyon kevesen tudnak fölmutatni. Mielőtt tovább mennék, kicsit kibeszélek a szövegből, és röviden engedjék meg, hogy 2-3 reflexiót fűzzek egy 90 után elterjedt őrültséghez. Ugye a 90-es politikai változások után a tudományos közéletbe is benyomultak olyan elemek, akik korábban nem nagyon kaptak hangot, és célpontul ugye a finnugor elméletet választották, amelynek az a lényege, hogy tagadni kell a magyarság nyelvének, származásának, etnikumának, finnugor származását, és valami előkelőbbet kell helyette kitalálni. Azt szeretném ezzel kapcsolatban csak elmondani, hogy ez egy álprobléma, egy teljes tévút, mert a kettő nem egymás ellen van, hanem egymás kiegészítése. Valójában azt szeretném elmondani, hogy személyes szerény véleményem szerint teljesen mindegy, hogy milyen eredetű a magyar nyelv, de nyilvánvalóan a tudomány mai állása szerint finnugor nyelv, de a magyarság, összmagyarság, a valaha élt összmagyarság legnagyobb kulturális teljesítménye ez a nyelv. Ezt nem kéne bántani, mert olyan csodálatos nyelv, ami teljesen egyedi a világon, senki ilyet nem tudott létrehozni, és ahelyett, hogy megpróbálnánk az eredetét kétségbe vonni, leginkább büszkének kéne lenni arra, hogy ilyen csodát létre tudtunk hozni. De volt azért a magyarnak egy másik csodája is, nevezetesen az, mármint a magyar nyelvnek, hogy elképesztő asszimilációs képességgel rendelkezett. Klima László nyelvészt idézem. A magyar nyelv hosszú önálló élete jelentős eltérése legközelebbi rokon nyelveitől arra utal, hogy a magyar nyelven beszélők erős etnikai öntudattal rendelkező zárt közösséget alkottak. Azok a beszélők, akik a magyar nyelvű közösségbe bekerültek, el kellett sajátítsák a magyar nyelvű kommunikáció alapjait, utódaik pedig magyarrá váltak.
Az igazán vizsgálandó kérdés tehát az, hogy a hosszú vándorlás, a hosszú őstörténetünk során hogyan történhetett meg az a csoda, hogy keveredtünk el bárkivel, bárhol, mégis a mi nyelvünk győzedelmeskedett, megmaradt. Ez az igazi teljesítmény. Honnan van ez az asszimilációs képesség? Ezzel kapcsolatban még 2 reflexió. Sokat vitatkoztak Magyarországon 90 után is, de azelőtt is, hogy a magyarok hány hullámban költöztek be a Kárpát-medencébe. Na most a magyar nyelvnek a csodája az, hogy Kárpát-medencében fönnmaradt a nyelvünk, és erre a legújabb kutatások szerint más modell nem nagyon kínálkozik, mint hogy több hullámba kellett bejönni a magyaroknak, mert hogy a 9. század végén beköltöző magyarság száma olyan kicsi volt, hogy ha csak annyian lettek volna, akkor a nyelvünk nyilvánvalóan eltűnt volna. És akkor még egy utolsó reflexió ehhez a kérdéskörhöz, hogyha meggondolja az ember, hogy a magyarságnak csak egy része jött be a Kárpát-medencébe, akárhány hullámban, viszont óriási tömegei keleten maradtak, az őshaza környékén aztán elvándoroltak a Kaukázusba, akár, és még Anatóliába is. Ha ez nem szakadt szét, nem szakadt 3-4-5 felé, hanem mindnyájan együtt jönnek ide a Kárpát-medencébe, akkor ma valószínűleg egy 40-50 milliós nép lennénk. De sajnos nem így történt. A Kárpát-medencét megszálló, majd belakó magyarok, tehát a földrajzilag Európa közepét foglalták el, és a nyugati vagy európai civilizáció részesei lettek, de az azóta eltelt 1000 évben jobbára mégis egy civilizáció határterületének számítottak. És általában tudatában is voltak ennek a ténynek. Mielőtt a magyar történelmet és észjárást erősen meghatározó határhelyzetről szólnék, ami egyébként a románoktól sem idegen, szükségesnek látszik pár szóban tisztázni, mit értek nyugaton vagy Európán, és miért állítom, hogy ez a keleti nép minden izében európaivá vált. A válaszhoz 16. Benedek pápát és Rémy Braque francia filozófust hívom segítségül, akik szerintem a legjobb magyarázattal szolgálnak. Benedek pápa híres Regensburgi beszédében 2006-ban, ami annak idején fölforgatta az egész iszlám világot, kifejtette, egyébként alaptalanul, Európa elméleti alapja a görög gondolkodás és a bibliai üzenet, vagyis idézem őt, hit és értelem, a hiteles fölvilágosodás és a vallás közti találkozás, amelynek központi gondolata az, hogy nem értelmesen, értelemmel ellentétesen cselekedni, ellentétes Isten lényegével. Ezért, megint idézem őt, a kereszténység keleti eredete és keleten kibontakozott jelentős fejlődése ellenére végül a maga döntő történeti jelentőségét Európában találta meg. Ezt fordítva is kifejezhetjük. Ez a találkozás, melyhez még Róma öröksége is kapcsolódott, teremtette meg Európát, és marad az alapja annak, amit jogosan lehet Európának nevezni. Eddig az idézet. Ezt a római vonalat mélyíti el Braque, aki szerint az európai civilizáció egyedüliségét a rómaiság, a belőle fakadó latinitás és a latin kereszténység adja. Ennek a római útnak a lényege az állandó újrakezdés, a régi kulturális örökség folyamatos fölfedezése és értelmezése, újraértelmezése, a hagyomány és a múlt között, a hagyomány és a jelen közötti állandó párbeszéd. Emiatt Európa története a reneszánszok sorozata, amelynek során a nyugat folyamatosan tágult térben és szellemileg, és amelynek során páratlan önreflexiós képességekre tett szert. Ebből fakadt aztán képessége az állandó szellemi és technológiai megújulásra, dinamikus struktúrák létrehozására, és ami az egyik legegyedibb vonása, a spirituális és temporális, hosszabb távon az állami és egyházi szféra szétválasztására. A földrajzi Közép-Európába telepedő magyarok némi hezitálás után, miután először Bizánc felé is tájékozódtak, ehhez a Latin Európához, a Respublica Christianához csatlakoztak, és lettek rövid időn belül annak elismert tagjai. Magyarország ettől fogva részese annak a folyamatos reneszánsznak, amely Európa a nyugat életét jellemzi. Ha olykor némi késéssel, kisebb intenzitással és elterjedtséggel, de a román, a gótikus stílus, a humanizmus,
a reneszánsz, a manierizmus, a barokk, a klasszicizmus, a rokokó, a romantika, az avantgárd, stb. Kivétel nélkül megjelent, és hatott az országban, sőt, ha tetszik, a kifutás nálunk még szélesebb volt, hiszen nekünk van eklektikánk, illetve van szecessziónk is, mint ez a következő dia mutatja. Egy mesterpéldánya. Annak ellenére, hogy a magyarok és a velük együtt élő népek igen gyorsan átültették a nyugati civilizációt a Kárpát-medencében, az ország valójában, ahogy mondtam, Európa határvidéke maradt. Kétféle értelemben is. Egyrészt itt végződött kulturálisan a nyugat. Keletre és délre a bizánci nemzetközösség területe kezdődött, ahol állam és társadalom viszonya, egyház és állam viszonya teljesen más volt. Másrészt politikailag és katonailag is ez volt az okcidens határa. A Kárpátokon és a déli határfolyókon túlról még sokáig támadtak keletről mindenféle népek, és az ellenük folytatott védelmi háborúkkal Magyarország, a korabeli Európa egyik legerősebb állama igen komoly tiszteletet vívott ki magának. A magyar királyokat kereszténység védőjének, Krisztus bajnokának, keresztény hit katonájának, stb. Nevezték, országukat pedig a keletről érkező támadások miatt Európa keleti kapujának. Mert hogy nem csak fölfogták ezeket a támadásokat, hanem olykor még térítő hadjáratokat is vezettek a Balkánra. A nyugativá váló magyarok azonban a katonai akciókon kívül is sok szál kötötte a kelethez. Az Árpád-kori Magyarországon folyamatosan és nagy számban telepedtek le különböző keleti népek, muzulmán vallású izmaeliták, vagy későbbi nevükön böszörmények és kálizok, akik jelentős szerepet vittek az ország pénzügyigazgatásában, aztán a besenyők, a zsidók, a kunok, jászok, alánok. A magyarok jól emlékeztek arra is, hogy népük egy része nem tartott velük, új hazába, ahogy említettem, és valahol keleten maradt, és ezeket a tatárjárás előestéjén fel is keresték a király küldöttei, ez a Julianusnak a híres útja. A magyarok eredetmondájaként számon tartott csodaszarvas történet szintén annak emlékét őrizte meg, hogy a magyar nép etnogenezisében keleti népek sora vett részt. Állandó vita tárgya ma is, hogy a magyar és különösen annak egyik ága, a székely nép, illetve az Árpádok dinasztiája rokonságban vagy kapcsolatban állt-e a hunokkal és nagy uralkodójukkal, Attillával, vagy volt-e erre vonatkozó hagyományuk. Jól lehet, nagyon sokan és sokáig utólagos 13. századi értelmiségi konstrukciónak tartják ezt a kapcsolatot. Ma ismét felerősödtek azok a nézetek, hogy a középkori magyarokat megszakítatlan tudati kapcsolat fűzte ehhez a nyugaton igencsak rossz hírben álló néphez. Azt azonban mindnyájan tudjuk, hogy a magyarok körében a 19. század végéig tulajdonképpen megingedhatatlanul élt a hit, hogy a hunok és Attila leszármazottai a magyarok. A legújabb kutatások egyébként a magyar hun rokonságra vonatkozó komolyan veendő kutatások azt mutatják, hogy az Árpádok dinasztiája nem nagyon kötődött Attilához, mert tudniillik nem volt miért kötődni hozzá, nem volt az a nagy sztyeppei figura, mint például Dzsingisz Kán, akihez az oszmán törököktől keletre élő törökök mindnyája kötődni igyekezett. Az viszont kétségtelen tény, és ez a 13. századtól bizonyítható, hogy a magyarok, mint nép, úgy gondolták, hogy a hun népnek rokonai, ha a dinasztiának nem is. És ha jól tudom, voltak erre vonatkozó kutatások, most is legalább 25-30% a magyaroknak azt gondolja, hogy a hunok rokonai vagyunk. Ezért ezt a hagyományt nem létezőnek tekinteni nem lehet. Hasonló keleti hagyomány, összekötő szál például a székely írás, vagy székely rovásírás, a úgynevezett rovásírások egyik speciális változata, amelyet, mint jól ismert, a középkorban láthatólag megőriztek az ország keleti felében. Ezt a borítót, könyvborítót azért tettem ide, hogy felhívjam rá a figyelmet, hogy a Bölcsészettudományi Kutatóközpont kiadásában 2021-ben megjelent a székely írásos emlékek eddigi legteljesebb korpusza, abban az értelemben legteljesebb, hogy csak a hiteles emlékek kerültek bele. A számos vagy nem az emlékek köré tartozó vagy vitatható hitelű emléket természetesen nem vették
be. Nagyon érdekes egyébként, hogy ez az eredetileg abszolút lokális hagyomány bizonyos politikai változások nyomán hogyan tud lassanként országos hagyománnyá válni. Hát ennek szép példája éppen a székely rovásírás. Láthattuk az utóbbi egy-két évtizedben, hogy terjedtek a székely rovásos helységnévtáblák az országban. Magyarország tehát sikeresen és teljesen betagozódott a Latin Európába, de hogy úgy fejezzem ki magam, félszemét folyamatosan a keleten tartotta, és nem hagyta, hogy identitásának ez az összetevője feledésbe merüljön. Ennek egyik érdekes bizonyíték a Mátyás korából maradt ránk. Ő, aki a kereszténység előtti pogány politikai hagyomány újjáélesztésével és a hun-magyar rokonság propagálásával, például azzal, hogy második Attilának állítatta be magát, próbálta politikai céljait alátámasztani, amikor orosz kereskedőktől hírét vette, hogy keleten még élnek az ott maradt magyarok leszármazottai, követeket küldött hozzájuk, és hívta őket Magyarországra. Célja az volt, hogy a töröktől elpusztított területekre telepítse be őket. Sajnos ez sem valósult meg. Ám a magyarok vezetői minden választási helyzetben, minden fordulóponton a nyugatot választották, legyen annak bármi az ára. Ez történt a tatárjárás idején, amikor a szembeszállás, az ország és a nyugat védelme szörnyű demográfiai katasztrófához vezetett. A mongol invázió egyébként azért is fordulópont, mert kitörölhetetlen és a későbbiekben újabb impulzusokkal felerősített hatást gyakorolt a magyar észjárásra. Ekkor terjedt el körükben az Európában egyébként régtől ismert elképzelés, hogy ezt a nagy külső keleti támadást az emberiség bűnei miatt zúdította Isten az országra és a keresztény világra. Ezzel kialakult az a fogalmi keret, amelyben a 150 évvel később meginduló oszmán-török támadásokat is lehetett értelmezni, és amely elgondolás majd a protestantizmusban éri el a csúcspontját. A 14-15. században a latin nyugatot az arab invázió után immár másodszor ismét nagy erejű muszlim támadás érte, ezúttal az Oszmán Birodalom részéről. Ezen a képen láthatják az Oszmán Birodalom viharos terjeszkedését. Ez 100 év alatt lényegében elérték a régi bizánci birodalom kiterjedését. Ez a dinasztikus állam a 14. század elején jött létre, és úgy tűnik, hogy kezdettől fogva 3 egymással szorosan összefüggő célt követett. Saját vezetésével megvalósítani az iszlám egységét, legyőzni és betagolni a bizánci nemzetközösséget, és végül harmadikként Konstantinápoly birtokában megtámadni a latin Európát, és helyreállítani az egységes római birodalmat, mert hogy a szultánok kelet-római császárok örököseként az egész római birodalomra igényt formáltak. Miután Bizánc és az ortodox világ magterülete 1453-ra elbukott, a frontállamok egy része pedig, a Földközi-tengeren Velence, az északkeleti fronton pedig Lengyelország, lengyel-litván állam. A 16. század elejére lényegében beszüntette a harcot, és az oszmánokkal való együttműködés útjára lépett. Az expanzió megállításának terhe 5. Károly spanyol birodalma mellett főképpen Magyarországra és annak osztrák-német, cseh-morva hátországára nehezedett. Magyarországot 1390-ben érte az első török támadás, és az 1718-as pozsereváci békéig szinte megszakítás nélkül dúlt a háború földjének valamelyik szögletén. Szeretném még egyszer aláhúzni, és ezt el szoktam mondani, amikor ilyen témákról beszélek, hogy a török kor nem 1526-ban vagy 1541-ben kezdődött, hanem 1390-ben. 300 év harc, 300 év pusztulás, 300 év határháborúról van szó, amikor a török korról beszélünk. Itt lehet látni a 16. századi főbb török hadjáratokat. Mindez rendkívül súlyos következményekkel járt, amelyek döntően meghatározták Magyarország további sorsát. De mielőtt még a magyaroknak az új hódítókhoz való viszonyáról szólnék, vessünk egy pillantást a nyugat és a kelet újabb találkozásának európai dimenzióira.
Az utóbbi 30-40 év történetkutatása világossá tette, hogy az oszmán terjeszkedés korábbi értékelése, amely minden területen csak éles szembenállást látott Európa és az oszmánok között, vagy éppenséggel két ideológiai és vallási világ harcáról beszélt, ebben az formájában nem tartható többé. Utóbbi időben egyre többet hangsúlyozzák az oszmánok meghatározó szerepét a modern Európa létrejöttében. A spanyol történelem neves kutatója John Eliot például úgy gondolja, hogy az oszmán fenyegetés kettős hatást gyakorolt ezen a tájon. Egyfelől ösztöndést adott az egységnek, mert a kisebb államok csak a nagyhatalmaktól remélhettek hathatós segítséget, védelmet. Ez jól jött a Habsburgoknak, akik ki is használták a lehetőséget hatalmuk gyarapítására. Másfelől a törökök elleni hadviseléshez szükséges támogatás fejében a császár és a királyok kénytelenek voltak engedményeket tenni a helyi és más vallású erőknek, ami lehetővé tette például a protestantizmusnak a megmaradását. Így tehát idézem őt, az európai történelem egy folyamatos, az egységre való törekvés és a sokféleségre irányuló nyomás közötti dialektika történeteként is fölfogható. Szulejmán birodalma az európai fejlődés döntő pontján szólt bele ebbe a dialektikába. A muszlim fenyegetés óriási lökést adott a keresztény egység iránti vádoldásnak, de minél erősebb lett az egységre irányuló nyomás, annál nagyobb lett az ellenállás. Ebből a konfrontációból tehát egy olyan világ született, amely a politikai, vallási és kulturális pluralizmus útján indult el. Más szavakkal kifejezve mindezt, az oszmánok nélkül valószínűleg nem jött volna létre az a sokszínű, konfesszionális közösségekre és nemzetállamokra épülő struktúra, amely a következő századokban bontakozott ki Európában. Kis túlzással azt is mondhatnám, hogy a koraújkori Európa egyik alapítójának tekinthetők a törökök vagy az oszmánok. De ez még nem minden, hiszen a 15-16. század fordulójára bizonyos értelemben maguk a kereszténység ősellenségének bélyegzett oszmánok és a kialakuló modern európai rendszer részei lettek, politikai rendszer részei. Az oszmánoknak érdekük volt az európai egységfront megbontása, de ugyanúgy érdeke lett egyes európai, főleg nagyhatalmaknak, hogy az oszmánok szövetségét megszerezzék az európai hatalmi egyensúly fenntartásához. Az oszmán ütőkártyát mindenek előtt Franciaország játszotta ki, de az együttműködés az oszmánoknak is sok hasznot húzott. Ide beiktattam első Ferenc francia király kijelentését, amit nem olvasok fel, de önök elolvashatnak, aminek a lényege az, hogy nincs többé kereszténység, nincs többé keresztény eszme, keresztes eszme, csak államrezon, államérdek van. Ugyanilyen fontos tényező volt a modern Európa létrejöttében az a kulcsfontosságú együttműködés, gazdasági együttműködés, amely az európai kereskedő népek és az oszmánok között alakult ki a levantei kereskedelemben. Először az olasz-itáliai városállamok, majd franciák, angolok, hollandok érkeztek a közel-keletre, és kezdtek kereskedni az oszmánokkal, amit túlértékelhetetlen felhalmozási forrást bocsájtott a kialakuló európai kapitalista rendszer rendelkezésére. Az oszmánok európai integrációjának azonban voltak határai. Bár egy kisebbség, főleg francia értelmiségiek, mint Guillaume Postel, az európai orientalisztika egyik megalapítója, Jean Bodin, stb. Tehát az ő számukra az oszmánok majdhogy nem példaképpé váltak, különösen vélelmezett vallási toleranciájuk miatt. Az európaiak döntő többsége szellemileg és érzelmileg nem fogadta be a törököket. Míg a természetjog atya, a nagy Hugo Grotius is úgy vélekedett, hogy a törökök ellen harcolni Európa megkerülhetetlen közös ügye. És éppen ebben érhető tetten az oszmán törökök egyik további fontos hozzájárulása a modern Európához. Végső soron a hatalom európai jelenléte és sokáig rettegett ereje tartotta fenn az európai egység gondolatot, és segített előhívni a föderalizmus eszméjét. A nyugati gondolkodók többsége, II. Piusztól kezdve, aki a 15. században elsők között neveztek közös hazának és otthonnak Európát, egészen a 17-18. századi nagy oszmán ellenes tervezetek készítőiig úgy képzelték, hogy egy a törökök kiűzésére létrejött szövetség és győztes háború alapozhatná meg az európai egységet.
nem bírom elfojtani, hogy ne jegyezzem meg, mintha csak a mostani időkről beszélnénk. Most az oroszok elleni egységes fellépés és a valószínűleg hiába vizionált legyőzésük az európai egység legfőbb kovásza. Tehát jó a külső ellenség. Mindez a 17. századtól szorosan összekapcsolódott a gyarmatosítást előkészítő keresztény világmisszió gondolatával, ami már az európai fölény realizálását és indoklását szolgálta. Egyébként megint egy modern párhuzam, ez aztán egyre jobban elmélyült a nyugaton, és ma ugye ezt hívják demokrácia exportnak, ami lassanként az egész világot lángba borítja. Ennél fogva egészen 1856-ig, a krími háborút lezáró párizsi békéig nem fogadták be az oszmánokat az európai népek családjába. Igaz, a 19. századig az oszmánok ezt nem is nagyon igényelték, mert ők megmaradtak a dzsihád alapon folytatott külpolitikához és a katonapolitikához, tehát a hódítások mellett. Csak hát az erejük egyre kevesebb volt ehhez. Az oszmánok európai jelenléte és kapcsolatai ugyanakkor ösztönözték a kibontakozó abszolutizmusról folytatott vitákat, nyugati vitákat. Az abszolutizmus hívei, mint Boden, egyfajta mintaként tekintettek a szultáni hatalomra, mások meg éppen a vélelmezett török despotizmust használták fel a európai királyi, abszolút királyi hatalom bírálatára. Így vagy úgy, a török ügy a 16-17. században megkerülhetetlenül foglalkoztatta egész Európát, és Európa ugyanolyan ambivalensen viszonyult hozzá, mint napjainkban a törökökhöz, tehát hogy bevegyük-e, avagy ne vegyük be őket, mármint Európába. Természetesen a török kérdés legközvetlenebbül a frontvonalban álló magyarokat érdekelte, akiknek ezúttal nem sikerült megállítaniuk a keletet az ország határainál, mint az első 500 évben. A keletet itt egyáltalán nem puszta metaforaként használom, egy oszmán literátustól tudjuk, aki részt vett a mohácsi csatában, hogy az uralkodó, mint a szultán úgy indult el Magyarország ellen, mint a kelet képviselője, aki felkelő napként a nyugatot kívánja térdre kényszeríteni. Az oszmán seregek a mohácsi csata megnyerése és Buda elfoglalása után megszállták az ország középső mintegy 120 000 négyzetkilométernyi részét, és közben kísérletet tettek a magyar királyi koronát megszerző Habsburgok legyőzésére is. Ez azonban hála Istennek sem 1529-ben, sem 1532-ben nem sikerült, de ennek következtében patthelyzet alakult ki, és a két nagyhatalom megosztozott Magyarországon, így alakult ki a jól ismert hármas osztatú Magyarország a 16. században, nyugaton a Habsburg király által tartott terület, középen a hódoltság, keleten pedig a török vazallus erdélyi fejedelemség. Ennek következtében a kelet és a nyugat határa Magyarország szívébe tevődött át, és éppen a magyar népességtömböt vágta ketté, és szállásterületet vágta ketté, két egymással szemben álló végvárrendszer formájában. Az ország szinte minden szöglete csatatérré változott. A szüntelen erőszak, a militarizált életforma miatt Magyarország alapvető struktúrái felmérhetetlen károkat szenvedtek, csak felsorolásszerűen. Elpusztult az épített környezet jelentős része, megroppant a korábbi településszerkezet, lehanyatlott a korábbi gazdasági szervezők központok többsége, mert hogy török uralom alá került, áthelyeződtek a gazdaság súlypontjai, és valóságos demográfiai katasztrófa következett be. Egyes részeken a népesség 70-90%-a kipusztult. Egy újabb kutatásunkból kiderül, hogy csak a mohácsi hadjárat legalább 150 000 fős emberveszteséggel járt. Ezt a képet azért tettem be, még egy publikálatlan anyagról van szó. Mérc András nevű arabista kollégám antwerpeni kódex kutatásai során föllelt egy Magyarországról származó 1526-ban elrabolt kódexet, egy bibliát, amelyben óriási szerencsére valaki nyilván a hadjárat idején, illetve annak befejezése után bemásolt egy veszteséglistát, és ebből kiindulva juthattunk el ehhez a hatalmas számhoz. Az azt jelenti, hogy a magyarok, korabeli magyarság 4,5-5%-a pusztult el csak ebben az egyetlen hadjáratban.
Mindennek legfőbb kárvallottja tehát a magyar népesség lett, főnyertesei pedig a határszéleken élő nemzetiségek. A sok nemzetiségű Magyarországon korábban a magyarok aránya egyes becslések szerint 75-80%-ot tett ki, van, aki ennél kevesebbre teszi, de a lényeg az, hogy a török uralom végére 50% alá süllyedt. Nem ok nélkül mondják sokan, hogy itt keresendők a gyökerei Magyarország első világháború utáni földarabolásának. Hasonló károk érték a magyarság vallási és kulturális szervező központjait, óriási számban pusztultak el a nemesi udvarok, monostorok, plébániák és így tovább. Hosszú távon az egyik legnagyobb és valószínűleg soha ki nem heverhető kárt okozta, hogy a királyi udvar a Habsburgok trónra kerülése után az országon kívülre helyeződött, kívülre került. Ezzel a magyarság elvesztette azt a szervező központot, amely más országokban, a koraújkorban és az újkorban a terület, a népesség és a nyelv homogenizációjával és a kultúra mecenatúrájával kialakította a nemzetállam kereteit. A fentebb elsorolt veszteségeket már a korabeli magyarság is pontosan érzékelte, és ennél fogva az oszmán hódítást kezdettől fogva úgy élte meg, mint ami identitásának elvesztésével fenyegeti. A 15. századtól kezdve Magyarországon a királytól a parasztig minden társadalmi réteg úgy tekintett a hódítókra, mint vad, pogány, természet szerint való ellenségre, a hit üldözőjére, ős ellenségre. Az oszmánok elleni harcot részben önvédelemnek fogták föl, részben pedig úgy hitték, hogy az egész kereszténységet, a nyugatot is védik. Európa ezt el is ismerte, hiszen a pápák előbb a királynak, aztán az egész országnak adományozták a kereszténység védőbástyája címet, bár konkrét támogatást viszonylag keveset adtak. 16-17. század magyar történetírása, világi és vallási irodalma, művészete és néphagyománya egyöntetően arról tanúskodik, hogy a magyarok az egész török korban ragaszkodtak ehhez a szerephez. Ezt próbálja kifejezni ez a festmény, egy ismeretlen festő alkotása a 16. század végéről, amely ezt a magyar etoszt szerintem a legszebben kifejezi, ahogy Jézus Krisztus az egész emberiséget föláldozta magát, úgy áldozotta föl Zrínyi Magyarország magyar katonáival és horvát katonáival együtt magát azért, hogy a kereszténységet megvédje. Fontos megjegyezni, hogy a magyarok az oszmán törököket nem csak, vagy nem elsősorban a vallásuk miatt utasították el, hanem egész keleti szokásrendjük miatt, hogy a személyes szabadság és a földtulajdon nem volt meg náluk. Ez magyarázza, hogy a hosszú együttélés és az időnkénti politikai együttműködés dacára a magyar és az oszmán-török kultúra igen csekély hatást gyakorolt egymásra. A törökök szinte semmit sem vettek át, de a magyar földön fölépítették ezt még oldásként ide raktam, hogy a törökökről való rossz emlékek ugye a népi kultúrában is milyen szépen kitapinthatók, de ide tehettem volna a Kiskakas Gyémánt félkrajcárját is, és további dolgokat, vagy éppen a János Vitézt. Tehát a törökök nem vettek át mi nálunk, mi tőlünk semmit, de itt is fölépítették a maguk magas kultúráját, ami a mai magyar kulturális örökség részévé vált. Legmaradandóbb és legfeltűnőbb elemei ennek a török építészeti emlékek, a dzsámik, a mecsetek, minaretek, fürdők, síremlékek, tanintézetek, karavánszerályok, kolostorok és kútházak. Pardon, egy kicsit gyorsabb lett. Ezek az iszlám építészet legészakibb koraújkori emlékei, de a magyar építészetre semmilyen hatást nem gyakoroltak. Még a török fürdőkultúra is csak közvetetten, hiszen azelőtt is volt Magyarországon fürdőkultúra. Ezzel szemben sokat tanultak a magyarok a török bőrművesektől, fazekasoktól és fegyverművesektől. Így lett például a nemzeti viselet a török eredetű lábbeli, a csizma, és a magyar öltözékek közé is bekerült pár török ruhadarab. Ezeket itt most Pásztor Emese nyomán foglalom össze, aki remek monográfiát írt erről a későbbi kérdésről, és remélhetőleg nem sokára meg is jelenik. Ennek eltűnt a képe. Mi történt? Megcsonkolódott. Érdekes.
Lényeg az, hogy pár mintát mutatok arra, hogy milyen öltözékeket vettek át. Na, most beúszott. Túl nagy volt neki? Tehát a magyar mente a török kaftánokéhoz hasonló. Megjött. Érdekes. A török csonkaújú vagy magyar mente is hasonlóságokat mutat. A magyar dolmány, ami szintén török eredetű, leginkább török típusú zsinóröveket kötöttek, és viseletkiegészítők is megjelentek Magyarországon és Erdőben, a papucsok és a bőrkapcák. Török textíliák nagy számban kerültek be a korban Magyarországra, különösen a felső réteg arisztokrácia, illetve az udvarok kaptak rengeteg ajándékot, rengeteg díszköpenyt ajándékba. Ezeket azonban nem úgy használták, ahogy a törökök várták, hanem átalakították őket. Például díszköpenyből gyermekmentét szabtak, vagy éppen értékes aranyal, szállal megerősített selyemszövetből miseruhákat készítettek, vagy burszai pársonypárnalapokból szintén miseruhát, turbántakaróból urasztali terítőt, vagy éppen csomagolókendéből urasztali terítőt. Lényeg az, hogy nem egy az egyben vették át, hanem átalakították a szükségleteik szerint. A török szőnyegszövés és a díszítő művészet főleg a magyar hímzéseket és ornamentikát gazdagította különféle motivumokkal, és izniki török csempéket és anatóliai szőnyegeket is használtak, szűkebb, főleg főúri és egyházi körökben. Itt szőnyegekből mutatok be néhány mintát, példát. Köztudomásulag az Iparművészeti Múzeumnak rendkívül gazdag gyűjteménye van ebből, és itt megint azt az előbb már látott módszert láthatjuk, hogy átveszik a szőnyeget, de egész másként használják, például úrasztali terítőként, vagy éppen fali szőnyegként, mint a megyesi evangélikus templomban. Amin viszont nem változtattak, és aminek nagy keletje volt a korszakban, az a török lószerszámok és fegyverek, ezeket eredeti formájukba vették át, csak a nevüket magyarították meg, így nyeregtakarókat, lótakarókat és fegyvereket. A legmaradandóbb hatás az étel és kelt kultúrában mutatható ki. A törökök révén ismerték meg a magyarok a kávét, a tarhonyát, a pitét, a töltött káposztát, a sárga barackot, kukoricát, bizonyos dió és körte és szőlőfajtákat, virágokat, és néhány nagyon fontos főző vagy sütőedény is török eredetű. A magas kultúrában kivételes jelenség, a magyar nyelvű világi költészet egyik megteremtője, Balassi Bálint érdeklődése a török irodalom iránt. Balassi megtanult törökül, ismerte a török misztikus költészetet, és török verseket fordított magyarra, ez a híres Júlia verse, amely meg is mondja, hogy milyen című török nótának a fordítása. De mindennél jobban jellemzi a helyzetet, hogy éppen ő írta a legszebb és leghatásosabb verseket a magyar katonák törökökkel szembeni helytállásáról, és az oszmánok ellen harcolva esett el. A híres katonai éneke, amely ezt az etoszt gyönyörűen foglalja össze. Az oszmán jelenlét maradandó nyelvi hatás sem hozott magával, hiszen a mai magyarban mintegy 20-30 török szó található, amely ebben a korban került át. Ez is azt húzza alá, hogy kulturális értelemben kelet és nyugat határait meglehetősen zárt határ volt. Miközben a magyar kultúra török öröksége ilyen sovány, van a török kornak egy olyan hagyatéka, amely döntő fontosságú a magyar mentalitás észjárás megértéséhez. A törökök nem csak anyagilag és kulturálisan károsították meg jelentősen Magyarországot, hanem mentális törést is okoztak a hódításokkal. Totálisan lerombolták a magyar politikai és kulturális elitek önbizalmát. A kor vallási és politikai vezetőinél és gondolkodóin eluralkodott a bűntudat és az önvád egyfajta keveréke. Nem tudták megemészteni, hogy egy ország, amely régebben Európa csillaga volt, ahogy Vatai Ferenc raboskodása idején írt egyik énekében mondja,
hogyan süllyedhetett más országok játékszerévé. Nem tudták megbocsájtani maguknak, hogy elvesztegettek egy birodalmat. Ekkor alakultak ki azok a gondolati reflexek, amelyek Közép- és Kelet-Európában annyira jól ismertek, az egyedülvalóság, az elszenvedett csapások kivételességének érzése, menekvés a dicső múlthoz, az áldozati szerep, védjük Európát, de az mit sem törődik velük, ez meg megint visszaköszön, hogy most tényleg védjük Európát a kerítéssel, de megint nem segítenek. A tettek mentegetése és kompenzálásképp a protestáns apokaliptikából is származó kiválasztottság tudata. Kialakul a kisebb rendűség érzése, ami nagyon jól látszik a kiváló Zrínyi Miklós 17. század közepén papírra vetett soraiból. Egy nemzetnél sem vagyunk alábbvalók, írja. Ilyet kiír, aki úgy érzi, hogy ezt gondolják rólunk. A heroikus pátosz mellett, megint csak Zrinyit idézem, itt győznötök vagy halnotok kell, a gyakorlati tettekben kapkodás, következetlenség, egymás ellen fordulás következik be. A török hódítás úgy is szétszabdalta az ország területét, és az egyes részek politikusainak ellentétei gyakran fajultak polgárháborúkká. A hitújítás vallási megosztottságot is hozott, és a felekezetek egymást vádolták az ország összeomlásáért. A végén pedig a magyarok vezetői a paradoxonba menekültek. A török hódítás szörnyű napi következményeitől való megszabadulás érdekében az oszmán állammal kötöttek szövetségeket. Így történhetett meg, hogy Zrínyi Péter bán, aki testvére Zrínyi Miklós Szigeti veszedelem című eposzát, a magyar helytállás apoteózisát, valamint az Adriai tengernek Szirénája című verses művét horvátra fordította, és aki betéve tudta bátyjának a török áfiumról való véleményét, tehát hogy a törökkel nem szabad összeszövetkezni, és aki a fordításokban a bátyjánál sokkal erősebben ítélte el a démonizált oszmánokat, végül a töröknek való meghondolás szándéka miatt végezte a vérpadon. És így történhetett, hogy amikor a 17. század végén a fél Európa szövetkezett Magyarország felszabadítására, a kereszténység védőbástyáját, ahogy mi gondoltuk magunkról, az európai közvélemény a kereszténység ellenségeként bélyegezte meg. Nem véletlenül tette a kiváló Prohászka Lajos a II. Világháború előtt írt csodálatos könyvében, a Vándor és a Bujdosóban, erre a korra a bujdosó magyar alakjának megszületését, aki sehogy sem lelte honját a hazában. Ekkor rögzültek olyan belső törésvonalak, amelyeket Szegfű Gyula a keleti és a nyugati magyar alkat szétválásának metaforájával fejezett ki. Ezt mindjárt jól ismerjük, katolikus Habsburg, Labanc, protestáns erdélyi Kuruc. Ahogy az oszmán katonai előrenyomulás éket ütött az ország testébe, úgy hasította ketté a hódítás által előidézett sanyarú helyzet a magyarok lelkét, és tolta a magyarságot minden eddiginél jobban kelet felé. És miközben ők is keseregtek, és miközben mi is kesergünk azon, hogy ez így lett, sajnos elfeledkezünk egy fantasztikus dologról, amit most itt nem lesz időm kifejteni, de arról külön kéne beszélni, hogy minden megtöretés, lelki és anyagi megtöretés dacára korabeli magyar politikai elit elképesztő dolgot hajtott végre, helyreállította a magyar állam főhatóságát a hódoltság fölött, és ezzel tulajdonképpen megmentette az országot a jövőre. Bizonyos értelemben akkora tettet hajtott végre, mint Szent István, amikor megalapította a magyar államot, csak ennek a jelentőségéről kevesebbet beszélünk. Az oszmán törökökhöz fűződő magyar viszonynak ez a kettősége és kétértelműsége a barokk és a romantika korának Magyarországán is megmaradt. A nemzetépítés időszakában a tatárjárás és a törökök elleni évszázados harc emléke továbbra is az identitás fontos eleme, sőt a formálódó nemzeti tudat egyik talpköve lett. A reformkor ismert módon két legfontosabb verse, Kölcsei himnusza és Vörösmarty szózata, tematikájában, frazeológiájában szinte egyenes folytatása a 17. századi Zrínyinek. Mindegyik török rabigáról, balsorsról, büntetésről, bűnhődésről, az isteni segítségkérésről szól, és az Zrínyihez hasonlóan az itt élned vagy halnod kell alternatíváját állítja a magyarok elé. Ugyanakkor ellentétben a nyugati országokkal, ahol az ekkoriban fölvirágzó orientalizmus vagy keletmánia
Ugye amikor már legyőzzük a nagy ellenfelet, akkor már lehet szeretni azt, amit hozott magával. Inkább csak az eliteket érintette meg. A magyarok a feltárulókozó keletben egyre inkább önmagukra ismertek. Sebesen terjedt az a meggyőződés, hogy a magyar nem csak keleti eredetű, hanem par excellence a kelet népe. Ilyen címmel jelentette meg 1841-ben híres könyvét Széchenyi István gróf, aki ugyanakkor, ugye, mint jól tudjuk, az európai szellem fő hazai képviselője, az ország legnagyobb modernizátora, és mégis ilyet írt le: a magyar népnek nincs csekélyebb hivatása, mint képviselni ázsiai bölcsőjében rejtező, eddig elé sehol ki nem fejtett, sehol érettségre nem virult sajátságit. Előtérbe került a hun és a török népekkel való rokonság eszméje, és a korszak egyik legnagyobb érdeklődéssel kísért figurája a tudós lett, aki a keleti őshazát keresi, mint Körösi Csoma Sándor és mások. Ezzel párhuzamosan a magyar tudományosság fokozott figyelemmel fordult az Oszmán Birodalom felé, és egyre több tárgyilagos, megbízható elemzést tett közzé róla. Az oszmán-török örökség egyes elemei, különösen a tárogató, a török síp, amely a török zurnából fejlődött ki, a nemzeti hangszer rangjára emelkedett, és 1839-ben már színpadi darabban is használták, mint a keletről jött magyarság jelképét. Ebben a légkörben lassanként az oszmán törökök és itteni uralmuk megítélése is változásnak indult. A véleményeket a nagy politikai események is befolyásolták, persze 48-49-es forradalom elfojtása, és az a tény, hogy a szabadságharc vezetői, részvevői közül számosan az oszmánoknál leltek menedéket. A krími háború 1853-56 után pedig az orosz birodalom balkáni térnyerése miatt indult meg közeledés a Közép-Európa és az oszmánok között, különösen oszmán és magyar értelmiségi körök között. A magyarság keleti jellegének hangsúlyozása a 19. század második felében a nemzetépítési stratégiák részeként is fontos szerephez jutott. Korabeli Magyarországon két elképzelés ütközött. Az egyik az úgynevezett államnemzeti koncepció volt, amely azt mondta, hogy függetlenül a nemzetiségétől mindenki a magyar nemzet része, tehát politikai nemzetről beszélt, a másik pedig a kultúrnemzeti koncepció volt, amely a közös eredet és az etnikai eredet és az azonos nyelv alapján kialakuló közösségben látta a nemzetet. Ebből a szempontból egyre nagyobb jelentőséget tulajdonítottak az akkoriban felfedezett népi kultúrának, mert abban a magyarság keleti lenyomatát vélték fölfedezni. Ehhez járult az oszmán-török hódítás kora óta erősödő egyedülvalóság érzése, a félelem az erősebb nyugati nemzetektől és a mind agresszívebb pángermán és pánszláv ideológiáktól. A magukat rokontalannak érző patrióta magyarok nagy lelkesedéssel és kíváncsisággal fordultak a kelet felé, ahol támaszt és menedéket kerestek, és ahol a magyar jellem és lélek ősi formáit vélték fölfedezni. Ezért váltak nagyon népszerűvé a századfordulótól az úgynevezett turanista vagy pánturanista gondolatok, amelyeknek ősforrása a magyar Vámbéry Ármin volt, a híres keletkutató. Majd előre még visszatérek egy picit. Ez az elképzelés megadta a reményt arra, hogy ez a társtalan, fenyegetett nemzetek találhatnak maguknak egy népközösséget, és akár még egy nagy eurázsiai birodalmat is létrehozhatnak. Egyébként ezek a gondolatok a legnagyobb karriert az Oszmán Birodalomban futották be, ahol az úgynevezett oszmanizmus, a magyar államnemzeti koncepcióhoz nagyon hasonló oszmán koncepció mellett ez volt, mármint a turanizmus, volt az uralkodó elit hivatalos ideológiája az első világháború végéig, amelyet egyébként főleg menekült török és tatár értelmiségiek hoztak létre. Itt jegyzem meg, hogy a legfőbb ideológusok végső soron egy nagy, hatalmas török és muszlim birodalom létrehozásáról álmodtak, amelyben bármennyire barátinak tartották a magyar népet, a magyarok nem kaptak volna helyet, ellentétben a magyar elképzelésekkel. Mindezek folytán a 19. század közepétől utolsó harmadától Magyarországon megerősödtek a török barát nézetek és kapcsolatok. Ahogy említettem, egyfajta fordulópontot jelentett a 49-es bukás és a oda menekült magyarok befogadása, ami nagyon pozitívvá változtatta a magyarországi török képet. A krími háború magyar hősei viszont az Oszmán Birodalomban ébresztettek nagy magyar szimpátiát. És itt térek vissza Vámbéry
Nobira, aki 1857-ben Isztambulba utazott, ott volt 1861-ig, majd onnan elment ismert híres közép-ázsiai útjára, és ez alatt olyan kapcsolatrendszert hozott létre a legmagasabb köröktől a tudós körökig, hogy tulajdonképpen a Magyarország a következő 50-70-80 évben ebből élt. Neki köszönhető, hogy megindultak a Corvina kutatások, Abdulaziz szultán Pestre látogatott 1867-ben, Ferenc József elment a Szuezi csatorna megnyitására, ennek kapcsán 4 Corvinát visszaadott a szultán Magyarországnak, és hát persze elmélyítette a szimpátiát a keleti krízis, amikor ugye az oroszok balkáni előrehatolása miatt nagyon heves törökbarát és orosz ellenes megnyilvánulások törtek ki Magyarországon. Ennek volt egyik jellegzetes és sokat emlegetett eseménye, amikor egy egyetemi küldöttség Konstantinápolyba utazott 1877. januárjában, és diszkardot adott át Abdülkerim nagyvezérnek. Ennek viszonzásaként két török küldöttség is jött Magyarországra, és szultán ajándékaként az első hivatalos küldöttség 35 korvinát adott vissza az országnak. A magyar nyilvánosság törökbarát beállítottsága, és itt van még egy kép, ez pedig a másik társaságnak a látogatásáról szóló emlékkönyv. A magyar nyilvánosság törökbarát beállítottsága a 19. század végének nagy tudományos kérdésében az ugor-török háborúnak nevezett nyelvészeti vitában is megnyilvánult, amely az volt hivatott eldönteni, hogy a magyar nyelv finnugor-e, vagy török eredetű. Ez eredetileg egy tudományos kérdés lett volna, de aktuál politika lett belőle, akik a finnugor eredet mellett érveltek, azok inkább hazugpártiak voltak, akik a török eredet mellett, azok pedig a nemzeti vonalat képviselték. A történészek egy része tudományeszközeivel is segített a nemzet és keleti orientációt megalapozni, aztán vissza is vetítette a korábbi századokra, így lett aztán előbb már bizonyos értelemben leszólt, vagyis hát magyar szempontból tragikusnak minősített hódoltság kora egy romantikus hőskorrá, ahol a lovagias, becsületes, bátor magyarok és törökök együtt harcoltak az elnyomó Habsburgok ellen. A kelet iránti vonzalom fölerősödése persze kiváltotta a nyugati irányultság híveinek heves kritikáját is, így aztán ezekben a közéleti világban, ahogy bizonyos értelemben ma is, a kelet és nyugat fogalma megint szimbolikus jelentőségre tett szert. Ahogy ismert módon Ady 1955-ben megfogalmazta, kompország volnánk, amely ide-oda hányodik a két part között, és amely a turanizmussal megint keletre tart, mondja. Az államnemzeti talajon álló politikus és értelmiségi körök meg szintén a maguk részéről kiálltak a Habsburg királyság és a nyugati orientáció mellett, és komoly történeti érvekkel léptek fel a keleti romantikával szemben. Ezek között nagyon fontos szerepet töltött be Szegfű Gyula, a jól ismert, nagyon kiváló magyar történész, aki később is nagy szerepet játszott a magyar szellemi életben. Ő szerinte 15-17. századi magyarországi harcokat nem szabad elferdíteni, mert azok kelet és nyugat, két civilizáció összecsapása volt, és ezt térítette le a magyar nemzetet, államot a fejlődés fő útjáról. Idézem a végső értékelését: ez a török uralom a magyar történet legnagyobb, talán egyetlen katasztrófája. Egyébként az oszmán törökök és itteni uralmuk kettős megítéléséhez a korabeli irodalom is hozzátette a magáét. A magyar olvasóközönséget hosszú időn át elsősorban a hihetetlenül népszerű jókai törökkori kalandregényei nevelték, aki elég elfogulatlan képet rajzolt egyébként a törökökről. A 19-20. század fordulóján azonban megjelentek azok a történelmi regények, Donászi Ferenc Buda hőse és Gárdonyi klasszikusa, az Egri csillagok, amelyek hatására a magyar közvélemény a hódoltsági törököket máig ható érvénnyel a nemzet legnagyobb ellenségei közé sorolta be. Egyébként Gárdonyi már életében kötelező olvasmány lett, és ő nagyon kilógott ebből a török mániából, abszolút nem szerette a törököket, különösen a török kort, és gonosz népnek rajzolta meg elég gonosz a regényében. Egyébként nem csak az írók, hanem a történelmi festészet kiemelkedő darabjai is azt a képet közvetítették a magyaroknak, hogy a török ellenség volt, és a velük való helytállásról nem szabad
megfeledkeznünk. Ide most a legismertebb, emblematikus darabjait tettem be ennek a történelmi festészetnek. Ennek ellenére mindezek a megfontolások a kortárs magyarokat nem akadályozták meg abban, hogy a kortárs törökség felé igen nagy szimpátiájával forduljanak, és a századfordulótól kezdve hihetetlenül élénk és színes kapcsolatrendszert alakítsanak ki velük. Megindultak a Rákóczi kutatások, keleti kereskedelmi tanfolyam, majd akadémia alakult, a millenniumi török ünnepségeken a törökök kifejezett hangsúlyt kapnak, fölé építették Ősbudavárát, amely Budának a törökkori arculatát tükrözte, sőt, ilyen érdekességek is voltak, mint a Konstantinápolyi Budapesten nevű mulató negyed, amely a mostani Műszaki Egyetem helyén alakult, vagy hoztak létre. Persze a török építészethez semmi köze nem volt, csak ahogy elképzelték a keleti építészetet a létrehozói. Egyébként a korabeli szórakoztatóipar egyik nagyja hozta létre, aki aztán belebukott a vállalkozásba. Különböző irodalmi társaságok alakulnak, török diákokat hoznak Magyarországra, hogy ismerkedjenek a modern iparnak a iskolarendszerrel és iparral, illetve próbáltak két oldalról olyan diákokat kiképezni, akik majd az együttműködés kovászai lehetnek. Magyar-török kereskedelmi társaskör alakul, és a kapcsolatok odáig jutnak, hogy a Magyar Királyi Automobil Klub az egyik első nagy vállalkozását éppen Isztambulba szervezte egy túrautat. Megalakult 1910-ben a Magyar Turáni Társaság, amely később Keleti Kultúrközpont Turáni Társaság néven működött, amelynek a célja részben tudományos volt, de a tudományos programon kívül elsősorban arra törekedtek volna, hogy a magyarságnak vezető szerepet biztosítsanak a turáni népcsaládban, gazdasági téren is. A rokonszenv a későbbiekben tovább erősödött azáltal, hogy a két ország szövetségesként harcolt az első világháborúban. Most a legújabb közös emlékmű, a Gallipoli emlékparkban emelt emlékmű az osztrák-magyar tüzérek emlékére, aminek itt volt már az ideje, mert bár nagyon komoly támogatást adtak a törökök hősi védelméhez, erről az utókor elfeledkezett, és miközben mindenkinek volt emlékműve, csak a magyaroknak nem, úgyhogy hála Istennek most már ez is van. Tehát, ahogy mondtam, a rokonszenv emiatt is erősödött, meg hogy a háború idején érdekes módon a korábbinál még magasabb szintre jutottak a kulturális kapcsolatok, és a felek kölcsönös, nagyon fontos gesztusokat tettek egymásnak. 1916. januárjában a magyar parlament az elismert magyarországi vallások közé iktatta az iszlámot. 1915-ben a múzeum körutat átnevezték Mehmed Szultán útra, cserébe a törökök magyar testvérek Sugár útnak nevezték el Isztambul egyik fontos útját. 1917. januárjában az előző évi látogatások eredményeként megnyílhatott a Konstantinápolyi Magyar Tudományos Intézet, amely 2 évig működött, de ez alatt is óriási eredményeket ért el. És hát az egészet megkoronázta 1918 májusában Károly király és Zita királynő isztambuli látogatása. A két népet és országot az is közelebb hozta egymáshoz, hogy a világ égés végére mindkettő hasonló sorsra jutott. Elvesztette területe és népessége jelentős részét. Ez is belejátszott abba, hogy a két háború között a magyar és a török állam között széleskörű gazdasági és kereskedelmi, kulturális együttműködés alakult ki, mint jól tudjuk. Idén lesz 100 éve, hogy a két ország barátsági szerződésre lépett egymással, és jövőre, 2024 májusában, hogy megnyíltak a követségek. Az átélt traumák, a két ország újjászervezése, Törökország esetében ez egy gyors, kíméletlen európaizálást jelentett, és helykeresése a nácik és a bolsevikok szorításában nagyon-nagyon hasonló reakciókat váltott ki a magyar és a török társadalomban. A korabeli magyar kormányzat megint elővette a kereszténység védőbástyája régi eszméjét, amellyel ezúttal az országok bolsevikokkal szembeni védelmi szerepét hangsúlyozta. Időről időre fajsúlyos
hangsúlyos értelmiségiek tették és teszik fel a kérdést mind a két világban, mi a magyar, mi a török, kelethez tartozunk-e vagy a nyugathoz, a kelet népe vagyunk-e vagy a nyugaté. Ezt a diát azért raktam ide, milyen jól látszik, a monarchia korának egyenes folytatásaként a magyar irodalmi élet a szokásos választóvonal mellett oszlott ketté, a nyugatosok a nyugat népírók meg a kelet népe folyóirat köré csoportosultak. És két újabb példa erről, 1993-as kötet a török identitás forrásairól, illetve 2005-ben kiadott magyar hasonló című kötet. De a további példák helyett csak legyen elég Orhan Pamuk, a Nobel-díjas török író életművét fölidézni itt, két emblematikus kötetének a borítójával, aki nem tesz más, mint ezt a kompország mentalitást, a két part közötti ingázásban megnyilvánuló örökös identitászavart elemzi fáradhatatlanul. És akkor a végéhez közeledünk. A fentebb már említett Jókai Mór 1853-ban, 4 évvel a forradalom leverése után adta ki Török világ Magyarországon című történelmi regényét, az 1851-ben kiadott, nagy sikert aratott Erdély aranykorának folytatását. Ez a könyv a 17. század második felében játszódik, és tulajdonképpen azt vizsgálja, hogy milyen magatartás formákkal lehet becsületesen élni egy olyan világban, ahol az egyéni és az állami szuverenitás súlyosan korlátozzák. Jókai persze ezzel természetesen saját korának dilemmáira kereste a választ, és ez nyilvánvaló az előszóból is, ahol ezt leírja. Tán választhattam volna fényesebb időszakot Magyarország történetéből, ám de egy nemzetet nem a szerencse, hanem a balsors jellemez, írja. Ez a könyv, tehát a Török világ Magyarországon egyik epizódja, amely Bethlen János 17. századi történeti munkájának egy kis részletén alapul, arról szól, hogy Apafi Mihály uralma idején a törökök számára hatalmas vereséget hozó szentgotthárdi ütközet és a vasvári béke megkötése után a Porta le akarta fogadni a Bűnbaknak kikiáltott havasalföldi fejedelmet. Ő azonban Lengyelországba szökött, szülés előtt álló feleséget pedig Erdélyben kért menedéket. A törökök azonnal követelték a kiadását, a fejedelmi udvarba erre összevesztek, a fejedelemasszony, tehát általában az asszonyok, a főúri asszonyok emberiességi okokból azonnal a menekült nő védelmére keltek, és melléjük állt Bethlen Miklós is, aki a következőképpen érvelt, mármint Jókai szerint. Azt is jól tudom, hogy Erdély szerencsére Európában fekszik, hol egyik országnak gondja van a másikra, és Európa minden fejedelmeinek érdekükben van az, hogy köztük és az oszmán uralom alatt egy szabad ország létezzen. Teleki Mihály tanácsúr azonban hosszú, hatásos beszédben darabokra zúzza ezt a naív felfogást, és a következőket mondja. Ezt azért idézem egy kicsit hosszabban, mert valójában Jókai ebben saját és számos hozzá hasonlóan gondolkodó 19-20. századi magyar értelmiségi érzéseit fogalmazza meg. Így szól a szövege. Keserű dolgokat kell kegyelmeteknek mondanom, méltóságos uraim. Kénytelen vagyok benneteket fölébreszteni egy kedves álomból, egy igen szigorú valóra. Európának legkisebb gondja a világon az, hogy mi élünk. Nekünk csak akkor vannak szövetségeseink, midőn áldozatunkra van szükség. Ha mi kérünk, akkor nem ismer bennünket. A szentgotthárdi csata következtében a béke a két császár között megköttetett, én olvastam annak pontjait. Rólunk magyarokról egy pont sem szólt belőle, egy komma sem, ki vagyunk feledve az egészből, mint figyelembe sem veendő nemzet. Pedig ott volt a frank, az angol, a lengyel követ, s mondhatom, hogy saját udvarától egyik sem húz annyi fizetést, mint húzott mi tőlünk. Ha háborúra kellünk, akkor nagy és dicső nemzet vagyunk. A békekötéskor nem is tudják, ha vagyunk-e. A harcba mehetünk legelől, a jutalomosztásból akár el is maradhatunk. Ó, uraim, valljuk meg egymást közt, mi csak játsszuk az urat e honban, de valóban nem vagyunk annak urai többé. Erőnkben bízni, igazságunkra támaszkodni rajtunk többé nem segít, pártfogunk nincs se jobbról, se balról, csak uraink vannak.
E titkok magunknak megsugni jó, de megőrizni még jobb, hogy más meg ne tudja, s ha uralkodásunk csupa látszat, a látszat nekünk sokat ér, s gondunk legyen rá, hogy el ne enyésztessük. A hatalom, mely fölöttünk áll, csak okot vár, hogy tervét foganatosítsa rajtunk, s nem tenne neki senki jobb szolgálatot Erdélyben, mint aki legelőször fölemeli ellene a fejét. Nekünk egy kötelességünk van, ismerni azt, mi kevéssel bírunk, s rajta lenni, hogy azt megtarthassuk, s ha jön az idő, hozzáfoglalhassunk. Nekünk senki sem jó barátunk, mi sem legyünk azok senkinek. Ha a kénytelenség előtt meghajolunk, meg fog bennünket vetni a világ. Hát ha túl előtt megállva összetörettünk, tesz-e egyebet. Tőlünk nagy lelkűséget követel a világ. Volt-e valaha nagylelkű hozzánk? Volt-e valaha igazságos is? Igen, míg kezükben volt a kard, védtük fel egész Európát, de a kard szét van törve, országunk szétdarabolva. Okai vagyunk-e, ha nem védhetjük többé a hozzánk menekült üldözöttet? Velünk bevégezte számadásait a sors és világ. Ez ország nem tartozik senkinek többé, csak magának. Azért a dolgok ekként állván, hogyha az említett moldovai hercegnőt olajbégnek bármi nemű okból ki nem szolgáltatjuk, legyen az bár kegyelemkérő küldötteink visszatértének bevárása, ő utasítva van a budai és váradi baság seregeit rögtön behívni az országba, és ezt a porta szolgatartományává tenni. Itt minden szánalom, minden emberiségi tekintet elenyészik, csak egy kötelesség maradt fenn, az önfenntartási, és ez azt parancsolja, hogy amit megváltoztatnunk nem lehet, azt tegyük meg önként. Eddig az idézet. Magyarországon és az Európai Unióban régóta sokan értetlenkedve figyelik a mai magyar külpolitika keleti nyitását, az időnkénti látványos szembefordulást a nyugati szövetségesekkel. Napjainkban egyebek mellett, mint tudjuk, az ukrajnai háborúval kapcsolatos magyar álláspont vált ki indulatokat a nyugati világban. Ugyanilyen meglepetést, nemzetközi figyelmet kelt a magyar társadalom egyes köreiben nagy népszerűségnek örvendő új keleti romantika, például a sokak által valószínűleg csak tévesen, csak a szélső jobb politikai erőkhöz kapcsolt új turanizmus. Azonban az 1000 éves határhelyzet, különösen az oszmán-török hódítás következtében beégett reflexek ismeretében az volna igazán a meglepő, ha időről időre búvópatakszerűen nem bukkanna fölszínre a keleti orientáció, ha a jobbára kétértelműségben kifejezésre jutó török hagyaték nem szólna bele Magyarország jelenébe is. Ennek okaira mutatnak rá minden történészi okoskodásnál mélyen szántóbban Jókai Mór idézett sorai, és ezért érzem helyesnek, hogy az ő szavaival zárjam be előadásaimat, illetve köszönjem meg kitartó, megtisztelő figyelmüket.